Srácok, a mai videóban granizni fogunk. És előre is bocsánat a háttérzajok miatt, mert nyitva van a szobámban az ablak, úgyhogy lehetnek háttérzajok. Na. Play. Most a grandpa volt, de hát inkább legyen. Legyen csak legyen a granny. Jó. Hát akkor kezdjük is el. Na majd, ha mindjárt betölt, akkor... És ez most telefonon van. Most nem számítógépen van, hanem ez most telefonon. Úgyhogy... Na majd talán lesz számítógépen is. Csak ott egy régebbi verzió van meg. Sajnos az a gond, hogy eléggé laggol a játék a felvétel miatt. Istenem. Hát eléggé laggol a játék a felvétel miatt, de higgyétek el, hogy amúgy tök jól fut. Most így valaki lépked. A papa. A granny van? Jó, hogy a granny van, de az meghal. Basszus, lehet itt a tézer. Sokkal gyorsabb, mint a papa. Nincs itt lent, basszus. Mindegy, ide megvárom. Egy időt várok itt, aztán házba elmegy innen. És azt terveztem, hogy ebben a videóban ki is játszom. Ha minden igaz. Ha föl tudom venni ezt videóra. Bár ha kikapcsol a képernyő felvevő, akkor ezt rögtön észreveszem. Azt lehet, hogy hallja. Akkor lehet itt van a helikopterkönyv. Nem, ez a helikopter ki. Ha az órában van valami, nincs semmi. Akkor azt mondtam volna, hogy fönn van a... Szerintem itt van az ajtó előtt amúgy. Egy, kettő, három. Föl kéne menni basszus az emeletre, de nem merek. De azt kéne megnézni, hogy hol van most. Hát nem itt. Mindegy, elbújok ide. Utána föl kell menni az emeletre. Az emeletem van biztonságosabb, ráadásul most a kezemben van a security key, úgyhogy ki kell nyitni majd azt a szobát. Úgyhogy... Ha az emeletre már feljutottam, onnan már könnyű, megnyitom a hátsó lépcsőt, és ott fel tudok menni. Csak először az kéne, hogy a mama az lent legyen, ne fönt. Na. De most jó, mert levertem az asztalt, úgyhogy kergetőzök vele egy kicsit. És fölmegyek az emeletre. Ez így jó volt. És ezt kiütöm itt. Jó vagy, Nagyi? Ne tedd ezt.
Basszus, ott van a rohadt életben. Jó, bejöttem. Na. Akkor, jaj, de jó! Most csöngetett a hízbri, most lemegy megetetni. Az a hízbri amúgy, amit most én fogok így hívni, csak nem tudom, ez így van-e. Anyádat, hát ne gyere már vissza! Istenem már. Menj már innen, mert ki kellene nyitni a dobozokat. Vagy ezt a szart. A papával amúgy sokkal egyszerűbb. Ez sehol se lát. Remélem már elmentél, te fos. Induljál meg? Csinálsz ott. Kretén. Na, menj már onnan. Menj már innen. Rohadjál meg. Ezt a szenvedést. Tudom, hogy hol van, de nem is érdekel. Jó, remélem, hogy lement a lépcsőn. Aha, most átment. Jó, akkor. Akkor mi nem hallom azt a hangot, hogy jó. Cutting pillars. Megnézzük, mi van. Less flues. Na most kell bújni. Rohadt kép. Mert amikor hallom ezt a sistergős vagy vízsabagásos hangot, az azt jelenti, hogy elindult vissza. Mármint, hogy átment ezen a gusztustalanságon, a csatorna vizén ott annál a visszafele álló fejűnél. Most oda megy, mert tudja, hogy ott voltam. Most azt hiszi, hogy én ott vagyok. Mert ott eldobtam a crowbart. És arra gondol, hogy ott vagyok. De én nem ott vagyok. Ráadásul ide be se tud jönni. Az ágy alá még bebújik. Istenem. Na, jó, rendben. Akkor lehet, hogy ez ajtós kijutás lesz. Nagykám. Megnézem, hogy mit csinál. Hogy most hova megy. És azt láttam, hogy 2 csapdát lerakott. Mi nem jó. Jó, elment elméletileg. Dorlok. Jó, mondjuk bezárhatom magamat ide. Hogy zongorázik? A tézer! Nagy, gyere! Kiugrott a szívem a helyből. Jó, de most már legalább tudom, hogy hol van a tévere.
éreztem, hogy valahol lent lesz a pincébe lesz, vagy ez a pince. Éreztem, hogy valahol itt lesz lent. Most oda kéne menni. Megfelelő gyorsan. Ott van egy. Na gyere ide! Kis takonypóc. Add vissza. Menj már innen a hülye testedbe. Ez hova került? Ráfeküdtél? Menj már innen. Elmegy az egész 2 perc avval, hogy szarakszok veled. Na jó. Ez a szarvadását. Hát jó van. Berúgasta a kulcsot oda alája. Door handle. Jó, meg kell keresni ez lehet, hogy itt van fönt a handle. Ja, itt van. Jó. Akkor igazából már csak a padlock key kell, és kijutottam a házból. A handle-lel felemelem azt a rácsot, már elvágtam a ugyebára. Ja. Ott van. Most ugye felemeltem a rácsot. Kell a crowbar, ami fönn van az emeleten. Én meg összeszedem a tézert. Aha, megint újra élet. Na, ide beállok. Ide a sarokba, és ahonnan jön, abba a pillanatban lövök. Nagyikám, haladjunk egy kicsit. Öregtem. Megfogta a lámpát a ajtókeret. Nagyszerű. Jó. Szerintem már újra élet. De úgyis az van, hogyha... Aha. Valaki mászkál rajtam kívül is a házba. Basszus. Most mondtam, hogy lőjed. De nem lőtt ez a rohadt szar. Istenem. Ugyanott, ahol az előbb is. Ez a hülye sarok. Ez a fos sarok. Na jó van, de legalább még 2 napom van. Ne legyen reklám. Ne. Istenem. Bocsánat. Szarokat. Nem tudom megakadályozni ezt. Jó. Menj már innen. Facebookos fos. Hogy itt kéne lelőni a büdös francba már. Összeszedem. Merre megyek? Igen, egy ajtónyitást hallottam. A fönti lépcsőről jön, ha jön majd. Nincs is benne a lövedék. Basszus. Ez meg hogy került az asztal alá? Hol lenne, ha ki is tudnánk jutni? Ott van egy. Nagyikám. Na most innen tudom majd lelőni jól. Nagyi.
Jó. Gyere ide, nem kell gyakorolni a hangodat. Hát csak ide. Nem látsz? Miért nem sietsz? Na végre. Hol a feje? Azt hittem bekerült a csatornába a feje. Jó, minél több dolgot meg kell csinálni, amikor meg van dögölve. Jó, lemegyek a klubáról, lefeszítem az ajtóról a cuccost. Aztán felrakom a door handle-t. Csak már azt sem tudom, hol volt. Azt hiszem a... nem tudom. Jó, ez itt. Kész van. Hol van a tézer? Van. Megkeresem a door handle-t. Mert nem tudom már hol van, de azt hiszem a security szobába. Kell majd a padlock key. A padlock key. Jó, figyelj, akkor ezt behajítom. Megkeresem a door handle-t. És kijutottam. Hát csak a door handle kell. Azt kellene majd valahogy ide csalni, de ebbe a szobába, tehát nem ide, mert nem fos a kilátás. Hogy ide. Várjatok egy pillanatot. Ó, Istenem. Jó. Csak most így volt egy más elfoglaltság. Úgyhogy rögtön vissza is ülök a fotelkába. Jó. Na. Most már tuti újra élet. Még a felvétel. Jó van, megy. Most már biztos, hogy újra élet, úgyhogy gyere már föl, Nagyi, ne kelljen idegesítenem. Ott van. Gyere, Nagyi. Ó, anyádat, azt hittem mellé lövök. Menj a testeddel innét. Múltkor a lépcsőről, onnan lentről fölpattant a Nagyira, mert rálőttem a lépcsőre, és fölpattant a lövedék a Nagyinak a nyakára, vagy nem tudom hova. Jó. Ki a lakatot. Igazából nekem most tök mindegy volt, hogy kerülök ki. Tehát nem az ajtós izé volt a fő cél. Csak így valamelyik, amelyiken egyszerűbben ki tudok. És ez most az ajtóra esett, ez a választás. Jó, elméletileg itt van a door handle. Na tessék. Berakom az ajtókilincset. A tézert nem tudom ellopni a házból. Ezt szívesen hazavinném magammal. Na, azért azt megnézem. Ha már egyszer ennyi idők van. Jó van. Akkor szia, Nagyi háza. Készen vagyok. Kijutottam.
Na. Úgyhogy ennyi is lett volna igazából ez a videó. Ha tetszett, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel. A következő videóban találkozunk. Na, sziasztok!